Szeretettel köszöntjük a sajtóképviselőit a mai tájékoztatón, amelynek témája a felső oktatás átalakítását célzó koncepció, stratégia, elképzelés bemutatása. Köszöntöm Mezei Barna rektor urat, a Magyar Rektori Konferencia elnökét, Parag László urat, a Magyar Kereskedelmi és Iparkamara elnökét, Körösparti Péter urat, a Hallgatói Önkormányzatok Országos Konferenciájának megbízott elnökét, és köszöntelek téged is szeretettel, mint a felsőoktatási dolgozók szakszervezetének a képviselőjét. Annyit előre bocsátok, ha megengedik nagyon röviden, hogy a felsőoktatási kerekasztal közel 7 hónapig dolgozott a felsőoktatás átalakításának a vitaanyagán. Ennek a célja, hangzatosnak tűnik, de ez az őszinte véleményem, a 21. századi követelményeknek megfelelő, hosszabb távon is fenntartható, és eredeti küldetését a minőségi elvárásoknak is megfelelően teljesítő felsőoktatási rendszer létrejötte. Most az átalakítás irányairól röviden úgy tájékoztatom őket, ha megengedik, Klinkhammer István vagyok, de hát ezt úgy is tudják, felsőoktatási felelős államtitkár március 1 óta. Az első kérdéskör, amivel foglalkoztunk, az a képzés finanszírozása és az állami ösztöndíj, tehát hogy a hallgatók hogyan tudnak a magyar felsőoktatási rendszerben tanulni, hogyan tudják tanulmányokat finanszírozni. Az állami ösztöndíj, mint tudják, 58 ezer hallgató kezdte meg idén a tanulmányt vele, de a többi hallgató még 20 ezer van kerülve a felsőoktatásba, úgymond ott önköltséges képzésre, őket pedig a diákhitel 2 vagy a diákhitel 1 is rendelkezésükre áll. A másik kérdés, amivel foglalkozni kell, az anyagban benne van, a művészeti képzések finanszírozása, mert ez föl szokott merülni, a művészeti képzés finanszírozását kiemeltük ebből a csomagból, az olyan speciális dolog, ott a tehetség, a rátermettségnek fontosabb szerepe van, mint mondjuk egy intézményi kapacitásnak, tehát ott tulajdonképpen intézményfinanszírozás lesz, az intézmény működését biztosítja a felsőoktatás. Fontos feladat, amit meg kell oldanunk, és lépéseket tettünk, a képzési kínálat, hol mit lehet tanulni, és a profilok tisztítása, hogy ott lehessen tanulni, ahol a lehető legjobb képzést nyújtják, legmegfelelőbben, tehát a diploma, amihez hozzájutnak a fiatalok, az 30-40 évig biztos kitart, persze önképzésre és rátanulással, de megalapozott képzést kapnak. Ez jelenti a képzési kínálat és a profilok tisztítása. Van az intézményhálózat racionalizálása. Ez meg azt jelenti, hogy tulajdonképpen a magyar felsőoktatás alapjaiban megfelelő, jó, helytálló, olyan legyen a hálózat, hogy mindenki a legjobb minőséget szolgálja a maga szintjén. Vannak a nemzeti tudományegyetemek, amik sokkarral rendelkeznek, széles spektrumot adják a képzésnek, a diplomaosztásba és a doktoriskolába is. A következő szint az a egyetemek szintje, amik szintén kiváló nemzetközi szintű egyetemek, és ugyanilyen képzést adnak, de kevesebb karuk vannak. Korábban azt mondtam, hogy szakegyetemek, de ezért volt némi morgás, hogy ez esetleg szűkítő. Hát én az Semmelweis Egyetem, a Budapesti Műszaki és Gazdaságtudomány Egyetem, hogy példákat mondjak. Aztán van a következő rész a főiskolák. Az első kettőnél engedjék meg Ötvös Loránd példáját mondjam, hogy az ismeretlenben való tájékozódásra, a tudomány művelésére is készítenek fel, a főiskolák pedig közvetlenül a tudomány eredmények a hasznosítására készítenek fel, ezek a főiskolák, és a piramisnak az alapja, a bázisa pedig az úgynevezett közösségi főiskolák, ez az elnevezés szép, mert a közösségre utal, ez pedig azt jelenti, hogy egy kisebb környezetben lévő főiskoláknak, akik mondjuk ki egy része gondokkal küzd, annak ad lehetőséget, hogy megtartva az eddigi képzési kínálatát, amit a hallgatók visszajeleztek azzal, hogy jelentkeztek oda, kibővíti úgy, hogy a felsőoktatási szakképzés irányába nyit, ami azt jelenti, hogy 2 éves bizonyítvánnyal járó oktatást indít meg, illetve segít a felzárkóztatásba, mentori programokkal,
ifjak segítésével, akinek nincs annyi önbizalma, azokat fölkészíti a felsőoktatási tanulmányokra, hogy semmilyen tehetséges gyerek ne kallódjon el, hogy legyen egy olyan rendszer, amit legjobb lelkiismeretem szerint szeretnék, hogy senki ne kallódjon el azért, mert nem a legjobb helyre született, vagy nehezebb körülmények között van. És mondjuk ki őszintén, ide tartozik még ebbe az anyagban van a vagyongazdálkodás, ez azt jelenti, hogy az állami egyetemekről van szó, hogy az állami egyetemekben a rektorok, rektorasszonyok az oktatás és kutatásnak minden feladatával foglalkozzanak, pont az, amit mondtam, hogy egy nagyszerű egyetemek és főiskolák jöjjenek létre, de mindazt, ami a működtetéshez tartozik, az pedig kancellárok vegyék át, kancellár urak, kancellár hölgyek, ezzel az akadémiai vezetés, így szokták hívni a rektori teendőt, valamilyen módon tehermentesítve legyen. Hát ez van az anyagban, de ez nem titkos, hozzáférhető, hát végig tudják olvasni, erről beszéltünk. Nekem személyes, őszintén mondom, hogy hát boldogság, ezt én kimondhatom, hogy 7 hónap alatt, amit nehogy félrejtésen a kabinet végzett, de együttműködve a rektor urak az MRK-val, és mindenkit látnak a listán, hogy kik működtek a kerekasztal munkájába közre, úgyhogy a miniszter úr hívta össze őket, illetve kibővültek tanácsadókkal, ennek eredményeképpen óriási többséggel az a javaslat született, hogy ez az anyag, ebből az anyagból készüljön kodifikáció, amit a parlament elő lehet terjeszteni, hogy a felsőoktatási törvény módosítása történje meg a kívánt irányba, illetve mindazoknak a törvényeknek, ami a felsőoktatási törvény peremén van, de más tárcákhoz tartozik, hogy 2014-ben ebbe az irányba tudjunk ellépni. Úgyhogy vegyék úgy, hogy egy boldog ember üldögél itt, aki nem tud többet szólni, ezért tisztelten megkérem a kedves kollégát, először az MRK elnökét, kedves Barna, átadom a mikrofont, hogy nem kell. A Magyar Rektori Konferencia nagy örömmel látta, hogy számos javaslata belekerült az anyagba, és nagy örömmel fogadta azt is, hogy alapvetően változott meg a felsőoktatás politika viszonya a felsőoktatáshoz. Ha kezükbe kerül az anyag, és megvizsgálják az első oldalait, látják azt, hogy helyén van a felsőoktatás. A felsőoktatás, mint a gazdaság motorja, a nemzetgazdaság egyik legjobban teljesítő ágazata jelenik meg, és ennek biztosítása, megalapozása, ennek az anyagnak a célja. A Magyar Rektori Konferencia üdvözölte és ennek következőben támogatja is a finanszírozási koncepciót, amelynek lényege, hogy a minőség alapján a hallgatók dönthessék el, hogy hol tanulnak, és ennek alapján, mint egyfajta egyik oszlop, adódjék a felsőoktatási intézményeknek a finanszírozási támogatást. Másik oldalról pedig a tudományos minőség legyen az, amely átlátható, világos, számolható paraméterek alapján dönt a tudományos normatíva folyósításáról. Ez a felsőoktatási intézményeknek egyfajta versenyt jelent, ez kétségtelen tény, és az a kategorizálás, amelyről beszélt államtitkár úr, és ami a anyagból egyébként már közismert, az intézmények kapcsolatrendszerében nyilvánvalóan némi átalakulást fog szenvedni a jövőben, de ez tiszta verseny alapján. Rendkívül biztató az, hogy az államtitkárság és a felsőoktatás politika világossá tette, hogy nem kíván beavatkozni a felvételi eljárásokban, nem tekintve természetesen azokat a magától értetődő alapelveket, amelyek mentén folyosítja és kihelyezi az ösztöndíjakat, az állami ösztöndíjakat, de például nem kívánja kapacitás, mesterséges kapacitás számokkal gátolni a felsőoktatási intézmények működését. Mi úgy gondoljuk, hogy ebben a finanszírozási rendszerben benne van
nagyon határozottan a tudományos irányba való elmozdulás azoknál az intézményeknél, amelyek erre predesztináltak, illetőleg lehetőséget biztosít infrastruktúrálisan és a képzési feltételek biztosításában azoknak az intézményeknek is, amelyek az intézményi struktúrába más feladatot helyi, regionális vagy a piachoz közvetlenül kötődő munkaerőpiachoz, gazdasági piachoz közvetlenül kötődő tevékenységeket végeznek. Úgyhogy a Magyar Rektori Konferencia azokkal a megjegyzésekkel, amik itt a vitában elhangzottak, támogatni tudta ezt az anyagot, és reméli, hogy természetesen a részletkérdések pontosításával, illetőleg az elhangzott észrevételek alapján az anyag továbbfejlesztésével egy olyan kodifikációs anyag készül, amelynek alapján valóban szilárd, stabil és kiszámítható felsőoktatása lehet Magyarországnak, és hát nyilvánvalóan nagyon reméljük azt, hogy ebbe ez a kodifikációs folyamathoz még hozzá tudunk tenni, tehát a társadalmi vitában részt tudunk venni. Köszönöm a figyelmet. Köszöntöm én is a sajtó képviselőit. Elmondhatom, hogy itt az elmúlt másfél, közel két órában megvitattuk azt az anyagot, amelyről államtitkár úr elmondta, hogy az elmúlt hónapokban született hosszú munka, hosszú kimunkálás eredményeképpen, és valóban kimondható az is, hogy elhangzott itt néhány megjegyzés, hozzáfűzni való, és ezek alapján abszolút alkalmas ez az anyag arra, hogy egy kodifikációs folyamat megindulhasson, egy törvényalkotási folyamat. Három szó jut hirtelen eszembe így az anyag kapcsán, a stabilitás, minőség és a finanszírozhatóság. Azt hiszem, hogy ezek nagyon fontosak, hogy egy stabil intézményhálózat legyen, ahhoz kell egy jó finanszírozás. Ez a finanszírozási modell ezt biztosítani látszik, és hallgatói szempontból azt is biztosítani látszik, hogy minden szakra be fognak tudni jutni a hallgatók, hiszen a kapacitás, illetve keretszámok tulajdonképpen eltörlésre kerülnek, tehát valóban minőség elvű képzésre tudnak majd a hallgatók jelentkezni, és hát nyilvánvalóan az a kategorizálás is, ami az intézményeket fogja majd érinteni, az alapján is fog majd történni, ahogyan a hallgatók választanak, és hát azért azt gondolom, hogy a hallgatók nagy része a minőséget fogja választani, és azokba az intézményekbe fog jelentkezni, ahol korszerű a 21. századnak megfelelő oktatásban részesül. Nagyon fontos még, hogy az anyag kiemeli a felsőoktatásnak a társadalmi mobilitásban játszott szerepét, hiszen azért ez nem egy elhanyagolható tényező, és elhangzott itt a vita során az is, szerencsére a HEOK oldaláról érkezett a javaslat, amellyel talán kicsit enyhül a korábban fagyossá vált viszony a iparkamara és a HEOK között, hogy javasoljuk, hogy bizonyos adópolitikai kedvezményekkel lehetne segíteni azt is, hogy az iparvállalatok jobban hozzájárulhassanak a felsőoktatás finanszírozásához, akár ösztöndíjak biztosításával. Tehát összességében én azt tudom mondani, hogy ez az anyag megfelelő arra, hogy a parlament elé kerülő törvény javaslat kidolgozásának alapjául szolgáljon. Nos, hölgyeim és uraim, egy ciklázó vitán vagyunk túl. Azt kell mondjam, hogy ritka az a mértékű vita, amit itt lefolytattunk a jelenlévőkkel és államtitkár úrral, aminek persze egyetlen oka van, mindenki a saját mögötte álló érdekeket képviseli, és azoknak a szereplőknek a véleményét fogalmazza meg, akiket képvisel. Én pedig a magyar gazdaságot képviselem a Magyar Kereskedelmi és Iparkamarán keresztül, és én azt gondolom, hogy a gazdaságnak nagyon komoly érdekei vannak akkor, amikor meg kell fogalmazni a stratégiai jövőjét a magyar felsőoktatásnak. Az elmúlt jó egy évben óriási előrelépés történt tekintetben, azt gondoljuk, hiszen közbeszédtárgya lett, végig gondoltuk, hogy a régi pálya nem fenntartható, és elindultunk egy új modell felé. Ezért annak, hogy ez az új modell milyen lesz, egy stratégiai jelentőségű kérdés, és még a nüanszoknak is óriási jelentősége van. Mi a vitában arra az álláspontra helyezkedtünk, hogy
A stratégia tartalmaz nagyon sok értékes elemet, nagyon jó helyzetértékelést, nagyon sok ponton jó irányba mutat, de összességében a mai állapotában mi nem fogadjuk el. Mai állapotában a gazdaság ezt a stratégiát nem támogatja, nem állítjuk, hogy nem kijavítható, erről szólt a vita, és föl is ajánlottuk, hogy megfogalmazzuk azokat a pontokat, ahol változtatni kell rajta, ahol bele kell nyúlni. Mik ezek a teljesség igénye nélkül, de a legfontosabb területeken? Először is azt gondoljuk, hogy egy felsőoktatási stratégiában ott kell legyen a munkaerőpiaci igények megfogalmazása. Nem lehet munkaerőpiactól függetlenül felsőoktatást építeni. Hangsúlyozom, majdnem minden kérdésben nagyon közel vagyunk, vagy értjük egymást, csak más az álláspontunk. Nagyon fontosnak tartjuk, és a stratégiában nincs kellően fókuszálva a természettudományos képzés, a mérnök képzés. Fontosnak tartjuk a duális képzést, felsőoktatásban is. Gondolják végig, mekkora esélyt ad mondjuk egy mérnöknek, hogyha előtte már egy fél évig dolgozott egy valós üzemben, a tudás elsajátítására vagy elhelyezkedésére. Tehát mi azt gondoljuk, hogy duális képzésre fókuszálni kell ebben a rendszerben, erre le is tettünk az államtitkárságnak ma egy részletes anyagot. Fontosnak tartjuk a minőséget, mindannyian fontosnak tartjuk egyébként, csak egy kicsit másként értelmezzük. Mi fontosnak tartjuk a létszámkorlátot és a tudáskorlátot, tehát bizonyos tudás alatt azt gondoljuk, hogy nem kell bekerülni az egyetemre, értem ez alatt a felvételi pontszámot. Kifogásoltuk azt, hogy a mi olvasatunkban több ponton elitista az anyag, a nagy tudományegyetemeknek kedvez elsődlegesen, miközben a főiskolákon is jelentős értékelőállítás van, különösen a gazdaság szempontjából nézve. Ennek nyilván van szegregációs kockázata is, vagy szegregációs leágazása is. Kifogásoltuk, hogy a fenntartói testületben, amit egyébként mi javasoltunk, nevesítetten nincsenek benne a gazdasági szereplők, mi szeretnénk ott ülni ezeknél a döntéseknél, és összességében, nagyon óvatosan mondom ki ezt, de azt gondolom, ez a lényege, mi óvunk attól, hogy ne induljon meg egy visszarendeződés. Ez a kerekasztal 5 szereplővel indult, bővült, hatalmas nagy lett. Nem a szereplők személyét kifogásolom, de azt gondolom, hogy ez a gazdaság hangját letompította itt a vitákban, nem szerencsés. És végezetül kezdeményeztük azt, és ezt kezdeményezem is, hogy a kancellári rendszernek a pilot projektjét azt ne jól működő egyetemeken kezdjük, hanem azonnali hatállyal ott, ahol folyik ki a pénz. Azon az egyetemen vagy főiskolán, ahol komoly problémák vannak, és ott nem kell húzni, halasztani, ott a lehető leggyorsabban ki kell nevezni a kancellár, hogy az egyébként jól látható folyamatokat, vagy jól látható rossz folyamatokat megakadályozzuk. Én meg vagyok arról győződve, hogy ennek a vitának az eredményeként össze fogunk rakni egy olyan stratégiát, ami minden szereplő számára elfogadható lesz, de számunkra csak akkor lesz elfogadható, hogyha a gazdaság közelibbé tesszük a felsőoktatást, különösen azonokon a területeken, ahol a gazdaság számára szükséges szakemberek képzése zajlik. Köszönöm szépen! Tisztelettel köszöntöm én is a sajtó munkatársait. A felsőoktatási dolgozók szakszervezete kezdetektől támogatja a felsőoktatás minőségű alapú átszervezését, és ezt szükségesnek is tartja. Éppen ezért április 17-én miniszter úrnak többek között mi is azt ajánlottuk, hogy ez a kerekasztal az akkori elképzelésekkel szemben folytassa munkáját. Úgy gondolom, hogy ez a javaslat jó javaslat volt. Az átalakítás esetében mi üdvözöljük, hogyha egy rendszer szemléletű átalakítás történik, pontosítjuk, hogy melyik intézménynek mi a feladata, és a verseny exakt minőségi mérőszámokon alapszik. Mi úgy gondoljuk, hogy a társadalom érdekét is figyelembe véve, és a szegregációs veszélyeket is elkerülendő, ideális az lenne, hogyha az ország minden régiójában lenne legalább egy több karral rendelkező univerzitás, amely bizonyos karai az adott területnek az iparágával szorosan együttműködve működhetnek. Ugyanakkor azt is sokszor hangsúlyoztuk már, hogy elképzelni nem tudunk egy olyan minőségi felsőoktatást, ahol az abban szereplő oktatók, dolgozók
erkölcsi és anyagi megbecsülése nem történik meg. Mint az közismert, az elmúlt időszakban a közszférában 2008 óta általános bérrendezés nem volt, és az egyetemeknek a tevékenységét jelentősen meghatározó adjunktusi és egyes docensi rétegek az elmúlt években kifejezetten reálbér csökkenést szenvedtek el, sőt, egyes rétegeknél pedig még a egy kulcsos adó kapcsán nominálbér csökkenés is bekövetkezett. Rendkívül fontosnak tartjuk tehát, különösen most, amikor a pedagógus életpálya modell belépése után a közoktatásban valami elindult, hogy ez nagyon gyorsan terjedjen tovább a felsőoktatásban is. Miután Klinkhammer államtitkár úr személyes garanciát vállalt arra, hogy elkezdődik a felsőoktatási életpálya modell kidolgozása, ezzel a feltétellel ezt a folyamatot mi üdvözöljük, és alkalmasnak tartjuk az anyagot, hogy kodifikációs útra lépjen. Elnök úr említette volt, hogy persze a kerekasztalt Balog Zoltán miniszter úr hozta létre a megfelelő tagokkal, csak közben a feladatokat, és utána megkaptam azt a megtisztelő lehetőséget, hogy mint államtitkár ezt vezetettem. Úgy gondoltam, hogy ezt kiegészítjük tanácskozási aggal a Magyar Tudományos Akadémia képviseletével, a Magyar Akkreditációs Bizottság képviseletével, a Doktorandusok Országos Szövetségének a képviseletével, a Magyar Mérnökkamara képviseletével, a Felsőoktatási Tudományos Tanács képviseletével. Tehát így képviseltük. Én azt mondtam az elején tapintatosan, hogy nagy többséggel fogadtuk el, tehát hogy lépjen tovább. Hát az elnök úr ezt kifejtette, 10-1 arányba került ez elfogadásra, tehát 11-en voltunk, ki megbeszéltük. Ez nem szavazás volt, hanem a véleményt kértem. De amit az elnök úr mondott, állunk elébe, tehát ez nem egy valaminek a befejezését jelenti, hanem valaminek a kezdetét. Ez azt jelenti, hogy a kormány, a miniszter úr megkapja ezt az anyagot, figyelembe véve, amit itt elhangzottak, beépítjük, ő kormány elé tudja vinni, a kormány megtárgyalja, és a parlament előtt én remélem, hogy nem az anyag, hanem az anyag alapján készült kodifikációs törvényváltási dolgok átmennek, hogy a 2014-es évet finanszírozással ez alapján kezdjük, illetve a hallgatók, akik majd 2014. szeptemberében jelentkeznek egyetemre, főiskolára, már ezeknek az elveknek, elmozdulásnak az értelmét tudják megkezdeni a tanulmányokat. Úgyhogy nincs nagy rutinom a sajtóértekezetek. Én most megköszönhetem a sajtótisztelt részvevőnek, hogy itt voltak. A kollégák, itt vannak rektor urak, látom még, tehát akik részt vettek, megkértem őket, hogy álljanak az önök rendelkezésére, de én a magam részéről köszönettel és tisztelettel megkérem korábbi érdeklődésüket is, amit mutattak a felsőoktatás iránt, meg a mostani, és megtiszteltek figyelmükkel. Köszönöm szépen.